Sziasztok, srácok! Lányok, itt vagyok ismét egy videóban, ahol is látjátok, mit csinálok éppen. Squad Busters, és remélem tetszeni fog. Igen. Ja. Ezt most csak egy utólag rakom ide a hangot. Bocsi. Remélem elvázitek. Itt van velünk BC is, csak mivel a videóhívásban voltunk. Szóval nem annyira hallatszódik, remélem amúgy, hogy tetszik majd a videó, mindenképp írjatok le kommentbe, lájkoljatok, iratkozzatok fel, és igen.